És a harmadik szövegnek, amit most írtam, vagy amit most dolgozom, az a címe, hogy Manifestum töredék. Első pont. Kazimír Malevics, a képzőművészet Kutuzovja, 1915-ben fesse meg a Négyszög című, általában fekete négyzet címen emlegetett képét, olajvászon 79x79 cm. Második pont. Állítsa ki a képet 1915. decemberében Szentpéterváron, az utolsó futurista kiállítás 0.10 című tárlaton. A kép a terem egyik felső sarkában kapjon helyet, ahol az orosz paraszti házakban az ikonok. Ez hagyományosan a bejárattól jobbra eső, keletre néző úgynevezett szép sarok. Harmadik pont. Malevics fekete négyzetét Lev Nikolajevics Tolsztoj, orosz író, emelje be az 1860-as években folytatásokban megjelenő Háború és béke című regényébe. A 4. könyv második részébe, a 17. fejezet végére. Abba a jelenetbe, amelyben Kutuzov tábornok hírét veszi, hogy Napóleon kivonult Moszkvából. 4. pont. Olvassuk el ezt a jelenetet. Bolhovityinov mindent elmondott, aztán elhallgatott és várta a parancsot. Tolmár már szóra nyitotta a száját, de Kutuzov elébe vágott. Mondani akart valamit, de aztán hirtelen elkomorodott, ráncba vonódott az egész arca. Legyintett Toll felé, majd ellenkező oldalra fordult a parasztház szép sarka felé, ahol a szent képek feketéltek. Uram, Teremtő Istenem, meghallgattad imádságunkat, mondta remegő hangon, és összetette kezét. Megmenekült Oroszország. Hála neked, Uram Istenem, és sírva fakadt. 5. pont. A háború és béke következő fejezete így induljon. Kutuzov egész tevékenysége a franciák Moszkvából való kivonulása hírének vételétől a hadjárat végéig csak is abból állt, hogy hatalmával, ravassággal, kéréssel visszatartsa csapatait a felesleges támadásoktól, hadmozdulatoktól, a pusztuló ellenséggel való összeütközésektől. Köszönöm szépen, akkor ezen megnyitom Denis Tibor kiállítását.